hogy a két parlamenti párt összefogott, mert tudta, hogy jön a Jobbik és borítani akarja a Bilit, és ezt akarják megakadályozni. Úgyhogy én azt javaslom, hogy aki kétharmad miatt aggódik, annak azt kell mondani, hogy a kétharmad már megvan. Vagy a Fidesznek és a Jobbiknak. Egyedül nem lesz meg senkinek. Vagy a Fidesznek és a Jobbiknak lesz meg a kétharmad, vagy az MSZP-nek és a Fidesznek lesz meg a kétharmad. És aki a Jobbikra szavaz, az valójában arra szavaz, hogy a kétharmad nehogy átcsusszon még az MSZP meg a Fidesz kezébe közösen, mert akkor azok az egész elmúlt 20 év összes piszkos ügyét el fogják majd takarni, el fogják majd rejteni. Mert hozzáteszem, és ez Sanyi erre utalt, hogy a Fidesz szavazóknak a többsége, 99%-a ugyanazt akarja, amit mi. Csak valójában ők még hisznek a szép szavakban, még nem akarnak egy újabb csalódáson átmenni, mert annyit csalódtunk már. Meg sajnos vállalni kell ezt, szembesíteni kell őket a valósággal. És ha mondjuk azt kérdezik, hogy lesz-e Fidesz-Jobbik koalíció, mert föl szokott merülni kérdésként. Nem lesz. Nem lesz, mert ahhoz, hogy két párt koalíciót kössön egymással, ahhoz kell egyrészt egy bizalmi viszony, hogy megbízunk egymásban, mi pedig nem bízunk a Fideszben. És kell hozzá egy kormányprogram, ami mögé be tudunk állni. Na most, mi lenne ez a program? Mert hogy a Fidesz a stratégiai kérdésekben egy követ fúj az MSZP-vel. Mi meg ahhoz nem adjuk a nevünket. Csak azért, hogy kapjunk néhány bársonyszéket, mi nem fogjuk eladni a programunkat. Bennünket nem a bársonyszékek érdekelnek, hanem Magyarország. Tehát a koalíció nem lesz. De ha úgy merül fel a kérdés, mondjuk jó szándékú Fidesz szavazókban, hogy lesz-e együttműködés a két párt között, akkor erre az a válaszunk, hogy ez nem tőlünk függ, hanem a Fidesztől. Ha a Fidesz parlamentben olyan törvényjavaslatokat fog beterjeszteni, akár kormányon lesz, akár ellenzékben, és mondjuk mi leszünk kormányon. Teljesen mindegy. Ha olyan törvényjavaslatokat terjeszt be, amit ebből a szempontból teljesen mindegy, amúgy nem mindegy. Ha a Fidesz olyan törvényjavaslatokat terjeszt be,